Sziasztok, Varga Tamás vagyok az itfrecs.hu-ról, előttem pedig a G-Smart Roma R2 Plus Edition mobiltelefonkészülék. Ugye már beleraktuk a SIM kártyát, beleraktuk az SD kártyát, beszéltem róla, hogy nektek, hogy mi van benne, milyen rendszert futtat, és akkor most egy kicsit kapcsoljuk be a készüléket. Ugye beleraktuk az 1400 mAh-es akkumulátort is, aminek a specifikáció szerint ennek a 9,3 mm vastag telefonnak 120 g-os súlya van, szóval elég könnyűnek mondható ez a 4 szolos készülék akkumulátorral együtt. Valójában ugye itt a jobb oldalon a bekapcsoló gombbal bekapcsolom, és ha bekapcsoljuk, akkor a szokásos G-Smart felirat fogad bennünket is alatta az Android felirattal. Úgyhogy könnyű készülékről beszélünk. Ugye ez az első indulás, ilyenkor az Android rendszer elkezdi belakni a telefont, azért ilyen lassú. Ha egyáltalán lassúnak nevezhető, ugye itt kiválaszthatjuk első lépésként a nyelvet. Én most a Wi-Fi-t nem kapcsolom be. És már üdvözöl is bennünket az Android. Úgyhogy be is jött az Androidnak a 4.4.2-es operációs rendszere. Hogyha bejövünk ide a beállításokba, itt a telefonról részhez, akkor láthatjuk, hogy Android verzió 4.4.2, hogyha itt rányomkodok, akkor már itt is van a K betű, ugye a KitKat. Kicsit lehet forgatni, és üdvözöl bennünket az Android KitKat 4.4.2 operációs rendszer. Jó, hogyha már itt vagyunk a telefonról részben, ugye itt a build szemnél láthatjuk. Az OTA-update az teljesen jól működik. Legelső bekapcsoláskor, mikor ugye megkaptuk a telefont tesztelésre, már egyből jött egy frissítés, egy firmware frissítés, letöltötte és szépen telepítette is a telefonra, úgyhogy ez teljesen jól működik a gyártótól, de ezt már többi készüléküknél is megszokhattuk, hogy teljesen jól működik. Már ki is írja a telefon, hogy én mostantól már fejlesztő vagyok, szóval bekapcsoltam a fejlesztői lehetőségeket. Itt a fejlesztői lehetőségeket, hogyha bekapcsoljuk a szokásos Android KitKat Roma által kínált fejlesztői lehetőségeket, kapjuk meg többek között az USB hipokeresést az egyéb modulásokhoz. Itt láthatjuk, hogy a Home, a Back és a menügomb nagyon szépen meg van világítva, ennek én örültem. És utána van itt egy kisegítő lehetőségek funkciónk, az Android által kínált bekapcsolás ütemezés, ugye dátumidő, biztonsági mentés, tartózkodási hely, ugye GPS akkumulátor, ugye itt van a tárhely rész, itt láthatjuk, hogy telefonmemória és SD kártya van, most az SD kártya az alapértelmezett, ha beraksz egy SD kártyát, itt láthatjuk, hogy mennyi az elérhető, az SD kártyából is ugye a telefonnak a belső 8 gigájából. Úgyhogy lehet itt ugye a képernyő tartalmának átküldése, audio profilok, ugye itt a hangzásjavítás fülhallgatóhoz, hát itt engem ért egy kis keserű szájíz, valójában azért, mert én halknak találom ezt a telefont. Hát valójában a fejhallgatóval egész jó hangzása, jól működik az FM rádió, jó lehet zenét hallgatni, jó, ne várjunk csúcsminőséget egy 34.900 forintos telefontól, amire 2 év garancia van, és egész jó hardware van benne, szóval jónak mondható a teljesítmény, a szoftvere pedig elég stabil. Valójában itt a hangzással vannak gondok, itt a hangszóróval, szóval a játék közben, a telefoncsengés és a kihangosítás az, ami a kihangosítás az a számomra nem volt valami jó dolog, én a kihangosításra nem is használnám ezt a telefont. A hangzásnál pedig ugye a GPS navigációt, mikor használtam autóban, az nekem halknak tűnt, nem tudtam föntebb venni a hangerőt, akkor ugye mondom, a játéknál is halknak tűnik, hogyha lerakom a telefont, akkor is, hogyha csörög, akkor is halknak tűnik, szóval olyan kicsit halk lett ez a telefon szerintem, legalábbis ez a személyes tapasztalatom. Mondjuk én félfülemre süket vagyok, úgyhogy előfordulhat, hogy ez ezért van, de valójában mondom, nem, kicsit halk lett. És akkor láthatjuk, hogy mobiladatforgalom az már be is indult, ugye a Vodafone-os kártya már használja a mobiladatforgalmat, de én azt most ki is kapcsolom. Nem használunk adatforgalmat, Wi-Fi-re most nem csatlakoztam, de a Wi-Fi is jól működik, a Bluetooth is jól működik, úgyhogy valójában itt meg ugye a SIM kártya beállításokat láthatjuk, hogy milyen kártyát mire használok éppen. De ezt ugye lehet állítgatni, az IP-neket is szépen megtalálta, ugye itt a mobil hálózatoknál
Ugye adatkapcsolat, 3G szolgáltatás, hozzáférési pontok nevei elég szépen megtalálta egyből, szóval ez is jól be van állítva. Úgyhogy egy teljesen komplex kis jól használható telefont kaptunk. A cikkben bővebben írok róla, hogy valójában milyen előtelepített alkalmazások vannak. De nagyjából a rendszerről már nem is nagyon akarok írni, mert végül is tényleg a default Android KitKat operációs rendszert kapjuk. Nincs kiberhelve, teljesen stabilan működik, egy-két alkalmazást előtelepítve kapunk. Gyors a készülék, ugye MT6582-es quad-core processzorról beszélünk, és tényleg azt kell mondanom, hogy teljesen használható. Teljesen használható készülékről beszélünk. Úgyhogy jó pofa. Úgyhogy láthatjátok, tényleg gyors a készülék. Az internetre is teljesen jól csatlakozik, mobiladat, mondom, az OTA update megy, Gmail fiókomba, hogy mit szinkronizálok, azt látom, szóval nincsenek benne bugok. Nem ütköztem ilyen bugba. Nekem egyedül itt a telefonnak, ami volt, ez a hangzás. A hangzás az szerintem halk lett. Egy kicsit. De akit ez annyira nem zavar, nyugodtan választhatja, mert egy 4 szoros készülékről beszélünk, 800x480 pixel, a teljesítménye biztos, hogy nem lesz probléma. Játékos videókat készítettem róla, valójában a FIFA 2015-tel, meg a GT Racing 2-vel játszottam, de ezt a videókat már láthatjátok. Valójában teljesen korrekt. Úgyhogy itt vannak a modulok is, amiket kirakhatunk. Az üzemidőről annyit, hogy ez az 1400 mAh-es akkumulátor, ugye a specifikáció szerint 220 óra készenléti időt akar és 3,5 óra aktív beszélgetési időt. Valójában ugye megkapjuk előtelepítve, ha már itt vagyunk, ugye a Battery Doctor alkalmazást, én annak nagyon örülök, én használom más készülékeken is, szerintem ez jó pofa dolog a Gigabyte-tól, mert ugye a G-Smart-tól, hogy ők ezt felrakják minden készülékükre. Nagyon sok üzemidőt lehet vele nyerni, és mondom, valójában egy napig lazán bírta nálam a készülék, egy-másfél napig. Hát igen, de ez megint attól függ, hogy mennyit játszol, és hány alkalmazást telepítesz, amit szinkronizálsz folyamatosan a háttérben. Úgyhogy én többet nem is nagyon tudok róla mondani, a GPS is mondom kiválóan találja le. Az Android teljesen jól működik, a frissítés teljesen jól működik, minden funkció jó a telefonnak. Valójában ami engem egy kicsit visszavetettől a telefontól, az a hangzás. Sajnos mondom, nekem halk. Nem mondom, a kihangosítás az például torz. Nem nagyon hallom, hogy a másik mit beszél, mert halk is. Szóval az nem egy jó pontja a telefonnak. Valójában mondom, a csörgés, a telefonbeszélgetés végül is nem volt rossz. De nekem halk ez a telefon, ha bár ennyiért azt mondom, hogy ilyen paraméterekkel egész jó készülék, de halk. Úgyhogy a GPS is minden pöpecül ment rajta, de ezt már mondjuk az Arti L3-nál, meg a Mika M2-nél is tapasztaltuk, hogy a KitKatrommal ellátott G-Smart készülékeken a GPS az hip-hop találjelet, úgyhogy teljesen jól működik. A kamerák minőségéről annyit, hogy csináltam pár képet default beállításokon, azt a cikkben megnézhetitek, hogy milyen képeket csinálhat. Valójában egy alsó kategóriás, kisebb, erősebb telefonról beszélünk. Ne várjunk tőle csodát, nem csinál csúcsszuper képeket, lehet vele kattingatni. Nem igazán jó minőség, nem igazán jó minőség a villanófény se, de majd nézzétek meg a képeket. Varga Tamás voltam az itfröccs.hu-ra, kezemben pedig a G-Smart Roma R2 Plus Edition mobiltelefon készülék. Sziasztok!